Itt a Szigetköz az alapvetően a vízről szól, tehát ez a Közép-Európa legnagyobb szárazföldi deltája. Tehát annyi víz van, hogy bárhova nézünk itt körülöttünk, ahol nem egyenes fasort látsz, hanem kicsit görbülő fasort, az mind galériaerdő, ami mögött ott a Duna. Ezek a dunaágak csodák. Püszfa Zoltán vagyok, a Pisztránkör elnöke, a Duna és a Szigetköz szerelmese. Hát a Pisztránkör 1998-ban alakult Hámorban. Első években ott tevékenykedtünk, aztán mikor én onnét elkerültem ide a Szigetközbe haza, elhatároztam, hogy megvalósítom a gyerekkori álmomat, csinálunk egy olyan iskolát, ahol a természet tanít. Tehát az épület csak azért kell, hogy ott aludjál, de egyébként minden kint van. 5-10-15 fő dolgozik nálunk folyamatosan, jellemzően pedagógusok, mérnökök, vadgazdák, természetvédelmi mérnökök, tehát csupa természet iránt így megszállottan elkötelezett ember. Egykor itt hullámzott a Pannon tenger, amely egyszer csak kiszáradt, cirka 3,5 millió évvel ezelőtt, és az ős Duna ebbe a Pannon tenger medencébe érkezett, ezt kezdte feltölteni. Kezdetben déli irányba folyt, tehát a mai Fertőtó, Zalai dombság irányába. Aztán folyamatos szerkezeti mozgások voltak, kiemelkedett a Zalai dombság, a Bakony, ez a terület pedig bezökkent, és így áthelyeződött a Dévényi szorosba. Igazából ez a szigetvilág, amit létrejött, ez annak köszönhető, hogy itt egy fonatos ágrendszer van. Itt alacsony szakasz jellegű a Duna, tehát több hordalékot rak le, mint amennyit elszállít. Ezért így legyező alakban vándorolnak folyamatosan a folyó ágak. Délen és északon a két legalacsonyabb részen van a Mosoni Duna és a felvidéki Kis Duna, és a kettő között pedig egy szigetvilág, ami folyamatosan változik. Ez azt jelenti, hogy évről évre odébb kerülnek a zátonyok, odébb vándorolnak a szigetek. Nyilván ennek a dinamizmus átalakult, amióta tele van duzzasztóművekkel. A Dunán egyébként összesen 54 duzzasztómű van, a Fekete erdőtől a Fekete tengerig. Hozzánk közel itt a Bős Dunacsúnyi van egészen közel, ami nagyon meghatározza ennek a tájnak is az életét. Jelentősége abban van, hogy 92-ben, amikor szlovák testvéreink elterelték a Dunát, ami egyébként egy közös vállalkozásnak indult, ugye ez a Bős-Nagymarosi vízlépcsőrendszer lett volna, amiből Magyarország kiszállt, természetesen okok miatt, azt gondolom nagyon helyesen. Miután kiszálltunk ugye 1989-ben ebből a történetből, Szlovákia önhatalmulag befejezte, tehát 92. október végén elterelte a Dunát. Itt az összes Dunaág körülöttünk szigetvilág minden kiszáradt, 2,5 évig minimális víz volt, majd 95-ben megépült a fenékküszöb, és beüzemelték a Dunakiliti duzzasztóművet, és ezzel most már szabályozott módon, de vissza lehet tartani a vizet itt a Szigetközben is. Újra kap elég vizet a Mosoni Duna, a Gasztfülyi Duna, a köztes fattyúágak, és gyakorlatilag az egész szigetvilág vizuálisan jó állapotba került. Hangsúlyozom a vizuálisan, mert hogy az itt kialakult természeti értékek gyakorlatilag most ezt próbálják lekövetni. Tehát az összes élőhely ebben az elmúlt 20-25 évben megváltozott hidrológiai viszonyoknak megfelelően próbál igazodni. Létrejött a Szigetközi Tájvédelmi Körzet, ahol nem elsősorban a fakitermelés a cél, hanem az, hogy természetes élőhelyeket tartsanak fent. Tehát a védett területeken ezek a galériaerdők, ezek honos fákból állnak. Gyönyörű fekete nyarasok, szürke nyarasok, elképesztő szép, hatalmas füzekkel, amelyek idővel ugye az egyik legritkább hazai rovarfajnak, például a renetebogárnak nyújtanak nagyszerű élőhelyet. Tehát ezért ez nagyon fontos, hogy az erdősültség növekedjen, ne akácosokkal, ne nemes nyarasokkal, hanem honos, itt élő fajokkal. És minél több erdő tud kialakulni,
hogy ez a szekunder csapadék, ami már nem az óceán felől jön, hanem az itteni párolgásból származik, az annál többet tud a következő vidéknek, ami tőlünk keletebbre van, adni. Kenuval mondjuk egy ilyen 20-25 kilométeres távot maximum, ennyit tudunk bejárni egy átlagos csapattal. Nyilván vannak extrémek, akikkel 40-50-et is, de ez nem jellemző. Ezt a távot, mert hogy látnivalók vannak messzebb is, úgy tudjuk növelni, hogyha az egyik utat, mondjuk a sodrással szembeni útvonalat, az kerékpárral tesszük meg. Annyira sok túra lehetőség van itt az ágrendszerben, meg az árvízvédelmi töltésen is, hogy csak innét mondjuk az ökoparkból kiindulóan legalább 5-6 olyan túrát tehetünk, ami csak kis szakaszon ismétlődik. Ami nekem nagyon fáj, az a vadkemping. Vándorlunk a Dunán lefelé, és kinézünk egy kaviczsátonyt vagy egy partot, ott kikötünk, ott sátrazunk, és megyünk tovább. Minden szemetet viszünk magunkkal. Itt a sziget közben nem ez a fajta vadkemping dívik, itt az, amikor van mondjuk 6-7 olyan hely, amilyen standard hely, és az egyik csapat a másiknak adja a stafétát. Ezek a csapatok nyilván már akkora terhet jelentenek, ami messze meghaladja a területnek a eltartó képességét, és ez gond. A szemetet nem elviszik magukkal, hanem ott a helyszínen elássák. Most, ha oda mennénk most, ezt nem vennéd észre, mert idén is volt egy árvíz szeptember elején, azt tett rá 5 centi iszapot, és azon már növényzet van. Nem elég, hogy mi magunkkal vitt szemetet nem dobjuk el, hanem gyűjtsük másét is. És vigyük olyan helyről, azt lerakhatjuk. Ezt mindannyian meg tudjuk tenni. Ha kijön a természetbe, akkor a természetre figyeljen. Akkor annak a hangjait vegye magába, mert igazából ezt receptre kéne felírni, ez terápia, amit itt kap. Nagyon fontos az is, hogy sokan azt gondolják, hogy egy természetfilmet megnéznek, hogy ugyanezt fogom én is látni. Hát nem fogom azt látni, egyáltalán nem fogom azt látni, maximum a tájat látom. De azt, hogy én lássak hódokat, szarvasokat, amint mondjuk lejönnek inni a vízhez, vagy gémeket, kócsagokat, stb., ahhoz nekem tudnom kell, hogy hol vannak ezek a fajok, hol vannak az értékek, és hol kell csöndbe lenni. A természet élmény, ami ott körbevesz minket, abban legyünk benne. Ezért vagyunk mi itt, ökotúra vezetők, szakemberek, hogy hozzánk forduljanak, minimum 50%-a a természetélménynek akkor jön hozzá, ha olyan ember vezet, aki ott van otthon.